Nem tudom, hol kezdjem el. Nem tudom, milyen érzelmek kavarognak bennem, mikor visszagondolok rá. Hiszen már régen volt. Hosszú évekkel ezelőtt. Mindig gyerek voltam mellette, hiszen nem várhatta meg, hogy felnőjek. Éppen ezért ott van az a tény, hogy az emlékeim kifakultak. Nincsen meg ugyanaz az arc a fejembe, mint ami a fényképeken. Tipikus óvodás voltam, aki nem akarta elengedni édesanyja kezét addig a percig, míg a többi kisgyerek játszani nem hívta. És mikor délután érte jött az anya, kérlelni próbálja, hogy csak még egy kicsit maradjon és várjon. De voltak közös játékaink is, mert imádtam a bújócskát. Ő számolt, én pedig rohantam a konyhába, hogy elbújjak a szekrénybe. Aminek a tartalma ott hevert szanaszét a csempén. Így aztán kérdéses sem volt, hova bújtam, és hogy el kell takarítson utánam. Egyik szilveszter este annyi kólát megittam, hogy az ágyon való nagy táncolás és ugrálás közepette kihánytam mindent. Mire jó a hátamat simogatta, és nyugtatott. Közben én csak azt hajtogattam, hogy nem akarok hányni, nem akarok. A kisúgom születésekor hagyott hosszabb időre magamra. De miután hazajöttek, azután is ugyanazt a magányt éreztem. Ugyanakkor a figyelmet követeltem a saját részemre, mint amennyit azelőtt kaptam. Akkor este nem a csecsemő bőgött. Én kezdtem hisztériázni. Már sokkal később mesélték, hogy lett volna egy idősebb testvérem. Valaki, akit előbb szeretett volna, mint engem. De azt el sem tudom képzelni. Hogy nem rám nézett volna úgy, mikor megszülettem. Azzal a mérhetetlen szeretettel. A régi kamera az, ami még pixelekben vissza tudja adni. De bepárásodott tekintetem akkor sem látja tisztán az arcát. Én láttam erősnek és gyengének is. Láttam, mikor nem kelt fel az ágyból, mert annyira erőtlenné vált a teste. De nem annyira erőtlenné, hogy még egyszer rám ne mosolygott volna. Az éppen 7 évessé nőtt lányára. De én csak a mosolyára szeretnék emlékezni. Semmi másra. Tizenkét éve nem várakozik rám, hogy haza kísérjen. Nem simogatja a hátam. Nem rendezi vissza a szekrény kiborított tartalmát. 12 éve nem látom az arcát. És a mosolyát.